mikor Mici Mackónak semmi dolga nem akadt. Nem jó, állj! Mert még nem vette, újra kell kezdeni. Action. Ki lakik odalent, kit rejt a víz? Mondja a kocka! Egy napon, mikor Mici Mackónak semmi dolga nem akadt, eszébe jutott, hogy tenni kéne valami nagyon fontosat. Elment tehát Malackához, hogy meglessen, mit csinál. De Malackánál éppen akkor senkit sem talált. Így hát elindult hazafelé, miközben sűrűnt a hó, és arra gondolt, hogy ott van talán akad egy kis ennivaló, csak kimelegedjen, burándozott, és jó nagyokat lépett, csak idegre való tekintettel énekelni kezdett, hogy minél inkább hull a hó, annál inkább havazik, minél inkább havazik, annál inkább hull a hó, és húzik, zik, Mici Mackó fázik, zik, hull a hó, és húzik, zik, Mici Mackó fázik. Jó volt? Na, hogy tetszett? Az a síró az elég komoly. Nézed, Oda mész? Az a síró az elég komoly, kisfiam. Pánkba nyomatja. Csak vigyázz, hogy még szólt a kis kezed, inkább itt fog. És csak simogass meg, itt nézd csak milyen szép sima. Ó, de szép sima. Itt nézd csak. Üssé rá. Meg lehet. Doboljál rajta. És egy ökölle vigy beüt a gyerek. Ó, hát Az nem jó, mert elvárja a kis kezed. mindig meg.